futballvilág egy emberként szurkolt a szombat esti tragikus történés után. Sziasztok, srácok! Szeretném vázolni nektek, hogy miről is van szó, utána pedig elmondani a saját véleményemet meglehetősen röviden. Tudjátok, hogy az elmúlt időszakban nem nagyon követem a futballt, viszont az EB-re úgy éreztem, hogy visszanézek, és még a annyira nem túl izginek és színvonalasnak tűnő mérkőzésekbe is bele-bele fogok tekintgetni. A tegnapi nap folyamán, azaz szombaton a Dánia-Finnország mérkőzésen a 40. percében a dánok egyik, hanem a legjobb játékosa Christian Eriksen egy bedobást követően a földre rogyott, eszméletlen. A legtöbben a pályán nagyon hamar kapcsoltak is, és egyből hívták az orvosi stábot. A rendező kollégát azért mondjuk megkérdezném, hogy mi a bubánatért kellett mutatni a szívmasszást kapó Eriksent, amikor így is szerintem a televíziók előtt ülők nagy része, többsége, köztük én is, majdhogy nem sokkos állapotba került. A dán játékosoknak hatalmas tisztelet, ugyanis ők próbálták Eriksen és az orvosok körül egy úgynevezett falat képezni, ezzel kizárván a sajtót és a kamerákat is. Fontos megemlíteni, hogy az orvosi stábnak az érkezése előtt a dánok kapitánya Simon Kjær egyből kapcsolt és húzta ki Eriksennek a nyelvét, amivel szabaddá tette a légutait. Források szerint ez egy életmentő reakció volt Kjær részéről. Ekközben megérkezett az oldalvonal mellé Eriksennek a kedvese, akit szintén Kjær, illetve a dánok hálóüres Michael próbálta vigasztalni. Simon Kjær, gyerekek, tessék megegyezni ezt a nevet, egy igazi vezér. Eriksen természetesen kórházba szállították, ahol stabilizálták az állapotát, és a források szerint egy videóhívásban szólt a csapattársainak, hogy folytassák a mérkőzést. Tehát még egyszer, Eriksen, srácok, a körülményekhez képest hála Istennek jól van. A mérkőzést még aznap lejátszották, ahol a kapitányt kiárt le is kellett cserélni, érthető okokból ő nem bírta mentálisan ezt a szituációt. A dánok pedig egy kihagyott büntető után sajnos a mérkőzést is elveszítették, bár úgy gondolom, hogy a dán válogatott ezen a napon nem távozott vesztesként, ugyanis hála Isten Eriksen, mint mondtam, ébren van és tud magáról. A kérdés ugye már csak az, hogy tényleg szívroham volt, mint ahogy ezt ugye a különböző portálok is megírták. Ha ez tényleg így van, akkor a pályafutásának itt valószínűleg vége. Srácok, egy pár szót azért még így, hogy ha láttak is, bár igazából így a vizualitása tök mindegy most ennek a résznek most itt nálam. Ugye tegnap kiírtam Facebookra egy dolgot az ominózus előbb felvázolt incidens után. Keveset néztem mostanában a televíziót, és főleg M4 sportot. Én nem tudom, hogy a tegnap ott lévő három ember közül kik azok, akik ilyen visszatérő, meghívott vendégek, vagy hogy mi a helyzet. Hát nagyon-nagyon remélem, hogy a Bognár kollégát mi hamarabb eltüntetik onnan. Én azért láttam már sok mindent, még a Sport 1-en is, meg a többi sportcsatornán, mint szakkommentátor és hozzáértő személy. Voltak már rengeteg olyan videó is terjeng az interneten, ahol azért láthatjuk és hallhatjuk, hogy vannak nem odaillő, illetve mindenféle hozzáértést nem igénylő odaszólások, beszólások, ha berúgja azt, akkor gól, akkor vezet a csapat, stb. De ez mellett mind el tudunk tekinteni szerintem azok után, amit a tegnapi nap folyamán hallottunk Bognár kollégától, aki esetleg így nem lenne tisztában ezzel, felolvasom nektek, hogy pontosan tudjam idézni az úriembernek a szavait, és akkor beszélgessünk erről egy picit. Azt mondja az úriember, engem már nem is Eriksen állapota aggaszt, hanem hogy hogyan lehetnek ilyen szinten döntésképtelenek. Ugye az UEFA-nál, hogy ugye folytassák a mérkőzést, vagy nem, ugye erre hangzott el a mondat. Nagyjából egy ilyen 10 perces beszélgetést képzeljetek el, ahol Gyuri bácsi az gyakorlatilag az egyetlen problémája az volt az egésszel, hogy várni kell, és hogy miért nem folytatják már, ő miért nem nézhet futballmérkőzést. Gyerekek, én ilyen szintű tapló érzéketlen faszparasztot még nem láttam, és hogy ez egy televíziós csatornán ez lemegy, ez számomra egészen elképesztő és érthetetlen. Tehát, hogy bele se gondol abba, hogy a 10 vagy 9 darab játék, nem tudom, hogy pontosan hányan álltak ugye ott falat, mikor ugye szívmasszást kapott az Eriksen, de fele csapat a könnyeivel küzdköd, a másik fele azon van, hogy ne essen össze a soktól,
miközben ott mellette bazzeg egy embert élesztenek újra, és akkor a csávónak az a legnagyobb problémája, hogy hát nem értem, hogy ezt 5 perc alatt miért nem lehet eldönteni, hogy folytassuk, vagy ne folytassuk. Tehát totálisan szembe megy mindennel, amit én így képviselek, ez az embernek a megnyilvánulása. Ugye azóta már Facebookon rengeteg ilyen petíció is létrejött, hogy többet ugye közmédiában ne lássuk Gyuri bácsit, és emellett teszem le én is a voksomat, hogy ezt komolyan mondom, én nem, nyilván nem magamat mondom, de nem is értem, tehát hogy én értem, hogy ő válogatott volt, meg edző volt, meg valami, de gyerekek, tehát hívjátok meg a Nessite, vagy még komolyan, még a Janiba is, tehát még a Jani is többet értehet, tehát ez nevetséges, tehát hogy én nem értem, hogy nem értem. Egyszerűen nem értem. Volt egy olyan pillanat is, amikor az ott lévő hölgy tehát elvették egyből a képet a Gyuri bárról, és hát ugye reklámot kért a hölgy, mert szerintem ő is így úgy volt vele, hogy azért ez lehet, hogy nem kell tovább folytatni, mert ez botrányos. Tehát, hogy értem, hogy van képesítése, meg hogy volt edző, de előbb rakok oda egy youtubert, vagy egy streamert, akinek van köze a focihoz és a sporthoz, mint sem egy ilyen tapló faszparasztot, már bocsánatot kérek Gyuri bácsitól innen is, de ez azért kritikán aluli volt szerintem. Úgyhogy nagyjából ennyi történt, srácok, így a tegnapi nap folyamán, hát azért úgy éreztem, hogy azért ez mindenféleképpen megér egy videós tartalmat. Hála Isten, elégszer jól van, még egyszer hangsúlyoznám, és hát remélem, de nem tudom, azóta lehet már, miközben ez a videó készül, jön ki majd új információ. Félek tőle, hogy ez nem tudja már. Tehát, hogy a pályafutásának lehetséges, hogy itt ennyi volt. Hogyha ez tényleg szívroham volt, mert azért szívroham a pályára lépkedni, még egy ilyen, lehet ott is marad. Hát durva azok, hogy ez volt a harmadik meccs, azt hiszem. Így az egész EB-n, és bár most egy ilyen történik, nagyon durva. Arról nem is beszélve egy zárójelben amúgy, hogy elviekben. Ezt Sanzón barátomtól hallottam, hogy az meg gusztustalan, hogy elviekben, FIFA-ban amúgy így az Eriksent így mindenki max áron kezdte kipakolni. Ez mekkora parasztság már? Vagy nem tudom, tehát hogy így lehet egy hasznot húzni bazzik egy játékban ebből. Tudom, hogy gusztustalan. Szerintem ugye gondolom a legtöbben meg akarták ugye venni Eriksent, hogy játszassák a csapatukban Ergo Respect néven, és ezek az emberek kipakolták Paxáron, tehát na mindegy is, ebben nem menjünk bele, mert ebben megint egy 30 perces videó lesz. Köszönöm, srácok, a figyelmet. Hogyha szeretnétek még amúgy, remélhetőleg, hogy nem ilyet, tehát ilyet azért ne, ilyet nem szeretnék én se, de hogyha szeretnétek az EB-vel kapcsolatos anyagot, akkor azt jelezzétek, egy ilyen videót lájkolni, ez a like, ha lájkolod, akkor ez szóljon annak, jó, hogy Eriksen jól van, és hogy jöjjön még valamilyen EB-s tartalom, mert amúgy gondolkoztam rajta, hogy jó lenne, még ha csak ilyen beszélgetős, ilyen elmélkedős téma akkor is. Azt még kitalálom, úgyhogy feliratkozni nem kell, ez fölösleges, ez már aki akart, szó is már megnyomta a gombot. Találkozunk legközelebb, srácok, vigyázzatok magatokra. Szevasztok!